Sziasztok! A korábbi videóimban beszéltem arról, hogy mi az apropója ennek az egész videósorozatnak, illetve arról, hogy hogyan is kell hozzáállni ezekhez az új előírási változásokhoz, jogszabályi változásokhoz, ami az adatszolgáltatási kötelezettségekre vonatkozik. Mostani videómban 3 kategóriára bontanám a kötelezetteket. Az egyik a 10 hektárnál nagyobb szántóföldi növénytermesztő gazdaságok, akik rovarölőszeres kezeléseket végeznek. Az ő esetükben mindenképpen 24 órán belüli adatszolgáltatási kötelezettség van a NÉBIK EGN felületen. Amennyiben nem rovarölőszeres kezeléseket végeznek, abban az esetben is 24 órán belül rögzíteni kell, bár itt a klasszikus permetezési naplóba is elegendő a rögzítése ezeknek a növényvédelmi kezeléseknek. Amit igaz, hogy nem napi szinten ellenőriznek, viszont hogyha egy helyszíni ellenőrzést kap a gazdálkodó, akkor ezt bizony számon fogják kérni, és hogyha ebben hiányosságok vannak, akkor számíthatnak a büntetésre. Illetve a harmadik kategória, ugye minden egyéb művelet, ami a gazdálkodási naplóba eddig is kötelező volt rögzíteni, ezeket most is érdemes, azért mondom, hogy érdemes, mert ebben van egy haladék a gazdálkodóknak, ugyanis 2024. január 31-ig kell berögzíteni a 2023-as teljes éves műveleti naplót. Viszont ezt már az EGN felületére kell megtenni. Ha ezeket a kötelezettségeket elmulasztjuk, szankcióra számíthatunk. Arra, hogy milyen szankciókra számíthatunk, azokat a következő videóimban el fogom mondani. Sziasztok!